Kisboldog asszony ünnepén a Merszi emlékkeresztől indulva mentek a hívek Csicsóról a templomba a Mária litániára, amely esemény a csicsói búcsút előzte meg. Mária énekeket, illetve imákat mondtak az 1745-ben Merszi Alhentú Anton földbirtokos által a Szent Háromság és a segítő Szűz Mária tiszteletére épített templomban. A búcsú napján a templomkert adott helyet az Isten tiszteletnek. Csicsó, mint földrajzi fogalom, nekünk hőgyészieknek és környékbelieknek két dolgot is jelent. Az egyik a hőgyész határában elhúzódó szőlőterületet, a másik pedig a kegyhelyet. A kegyhelyet a török kiűzése után Merszi grófék építették, az édesapa kezdte el, és a fogadott fiú Anton fejezte be. 1745-ben fejeződtek be a munkálatok, tehát 1745-től állít ez a templom gyakorlatilag. Azóta búcsújáró hely. Évente két alkalommal tartunk itt búcsút, tavasszal és ősszel. Tavasszal Szent Háromság vasárnapján, ősszel pedig a Kisboldogasszony napjához közelebb eső hétvégén, amikor is két napos az esemény. Előző este körmenet van, és aznap pedig misével fogadjuk a híveket, az arándokokat. De az utóbbi években volt már más egyházi ünnepekkor is mise szerencsére, és ezt szeretnénk tovább fejleszteni, illetve több ilyen alkalmat rendezni. A miséken, a búcsúkon kívül még egy alkalom van, amikor várjuk az érdeklődőket egy nyílt nap keretén belül a kulturális örökség napjának a hétvégén. A leghíresebb tornamegyék búcsújáróhely a csicsói templom, egyre több látogatót vonz, nem csak az ünnepi szentmiség alkalmával. Ez az utóbbi 4 évben lendült fel gyakorlatilag, amikor a templomkert is egy ilyen rendezettebb formába került, egy fiatal csapatnak köszönhetően. Magát a kegyhelyet egyébként egy baráti társaság kezdte el gondozni, körülbelül 20 évvel ezelőtt a gondjaiba venni, akkor nőtt gyakorlatilag a látogatottság, az érdeklődés. A baráti társaság később egy szervezett egyesület formájában folytatta a tevékenységét, hogy tudjanak pályázni a kegyhelyre, akkor nyerte el a templom épülete a jelenlegi külső és belső formáját. A búcsújáró helyre látogatók várják, hogy igazi feltöltődést kínál a kegyhely, ahol egy szent kút is vár a vándorokra. Először is lelki fölerős megerősítést, és szinte vágyunk arra, hogy ide jöhessünk. Ez feltölt bennünket egy bizonyos időn keresztül, és hát mit? Nagyon sokat dolgozunk ezért a templomért, hogy másoknak is ugyanezt az érzést át tudjuk adni. Ha körül tetszenek nézni, ez az egész környezet, és ennek a templomnak az egész meglétesítését, ami ez egy hosszú történetet kellene elmondani, de ez rövid, vagy ezt nem lehet elmondani most, de aki érdekel, jöjjön ide, és merítsen ebből a csodálatos kis kápolnánkból, a szűzanyának a barlangjából, és ez olyan erőt ad, hogy ezt a nehéz életet, amiben most vagyunk, meg fogja erősíteni. A csicsói Kisboldogasszony búcsúra sokan érkeznek vidékről, közülük többen visszajáró vendégei az ünnepeknek. Én már gyermekkoromtól kezdve sokat jártam ide, aztán olyan serdülőkorú voltam, amikor a nagybátyám hőgyészen volt plébános, és itt a kápolna, ez is oda tartozott a hőgyészi egyházhoz, és mi nagyon sokat voltunk itt, nagyon sokat segítkeztünk, akár az illemhelyi építkezésben, takarításban, mindenben sokszor részt vettünk. Természetesen minden egyes alkalommal, ha itt kint misét tartottak, akkor itt voltunk, és nekünk ez a régi emlékeket is felidézi. A csicsói kápolna a hagyomány szerint már a török hódoltság előtt is búcsújáró hely volt, amelynek szent kútját remeték őrizték. Ma már nincs őrizet, a látogatókat ellenben nagy szeretettel várják.